Tehát 5 vagyunk az EGMU után, és láthatóan már a pakolási fázisban vagyunk, rengeteg csapat már hazament. Talán volt egy kis idő arra, hogy leülepedjen az, ami is történt itt a versenyen. Te hogy élted meg ezt a versenyt? A verseny hangulatában nagyon sokat számított, hogy az utóbbi 2 évben online volt megrendezve ez a verseny, és ezért azok a akár versenyzők, akár csapatvezetők, akik eddig online vettek részt, most vagy újra, vagy most először személyesen tudtak jönni. Azok a versenyzők, akik most vettek részt először ilyenen, ők persze rögtön ezzel találkoztak, de én azt láttam, hogy már csak magának annak a ténynek is mindenki nagyon örült, hogy személyesen jöhet. Ugye a szabadidős programokat is sokkal-sokkal jobban tudjuk személyesen szervezni, mint online, úgyhogy ezek mind nagyon sokat számítottak. És a verseny szakmailag azt hiszem, hogy nagyon sikeresnek számított, tehát mindenhonnan nagyon jó visszajelzéseket kaptunk a feladatokról, az értékelésről is, úgyhogy azt gondoljuk, hogy a szakmai része is nagyon jól sikerült. És neked személyesen mi volt a legmeghatározóbb élményed itt a versenyen? Nekem személyesen, amellett, hogy nagyon jó volt látni a versenyzőket is, hogy hogyan készülnek a versenyre, hogyan válnak sokkal felszabadultabbá utána. Nekem az is nagyon nagy élmény volt, hogy a körülbelül 40 koordinátor, a feladatjavítók, akiknek ugye az a feladata, hogy hasonló megoldásokra hasonló pontszám is érkezzen a végén, hogy ők milyen jól összehangoltan tudnak együtt dolgozni, és hogy úgy láttam, hogy ők is mindannyian élvezték ezt a néha egyébként éjszakában nyúló munkát, de hogy nekem az is egy nagyon jó élmény volt látni, hogy 40 ember együtt gondolkozik, hogy most akkor mi lehet az a kis hiányzó részlet a megoldásból, és hogy akkor arra hány pont is legyen. És ugye ez most egy hibrid módon lett megrendezve ez a verseny, tehát voltak, akik ugye online voltak, voltak, akik személyesen. Van-e ezzel kapcsolatban valami egyedi kihívás rendezői részről, akár javításban, akár a szervezésben? A javításban ez nem jelentett nagyon nagy kihívást, kicsit kellemetlenebb a csapatvezetőkkel online beszélni, de azért ugye tudjuk, hogy nincs akkora nagy különbség a között, hogy valaki a pad vagy asztal túlsó végén ül, vagy egy képernyőn jelentkezik be. Nyilván a verseny tisztaságát kevésbé tudjuk ellenőrizni mi személyesen az online versenyzők esetében, de ezen a versenyen amúgy is rengeteg múlik a csapatvezetőknek a becsületén, hiszen hamarabb tudják a feladatokat, és szóval, hogy itt amúgy is nagyon sok minden becsületen múlik. A szervezésben nyilván nehézséget jelentett. Egyrészt az, hogy ugye kétfelé kellett kommunikálni, tehát mindig, amikor valami információt adtunk, akkor milyen információt kell adni a személyes résztvevőknek, milyen információt kell adni az online résztvevőknek. Itt a verseny alatt is hiába így jöttek a feladatok, le kellett ülni ugye a számítógéphez, hogy az online résztvevőkkel mi történik, illetve ugye hát a változásokat, ugye nagyon sok ország csak későn tudta megmondani, hogy pontosan melyik formát választja. Ebből valójában kevesebb nehézség adódott, mint amire számítottunk, kevesebb változás volt végül, mint amire számítottunk, de eleve az, hogy mondjuk február végén igazából nem lehet pontosan tudni, hogy kik jönnek személyesen és kik online, az azért nem könnyíti meg a szervezést. Tehát főleg, hogy ugye egy világjárvány után ugye egy háborús helyzet is kibontakozott. Igen, abszolút. Tehát, hogy ez is rengeteg nehézséget jelentett. Végül azok az országok, akik mondjuk február vége felé azt mondták, hogy ők személyesen jönnek, ők mind itt is voltak, ideértve Ukrajnát, az ukrán csapatot, aminek ugye nagyon különösen örülünk, hogy ők személyesen el tudtak jönni, tehát hogy most az utóbbi hetekben igazából senki nem mondta le a személyes részvételt, ezért is mondtam, hogy ebből kevesebb nehézség volt, mint úgy számítottunk volna, de hogy persze benne volt február végén, hogy jó, most azt mondják, hogy voltak olyan csapatok, akik viszont nagyon sokáig hezitáltak, nyugat-európai csapatok, azért, hogy mennyire biztonságos lesz vajon a
Mert egy járványhelyzet szempontjából, vagy a háború. És akkor ugye az osztrák csapat is online volt, ha jól láttam. Igen, de az osztrák csapat már nagyon régen eldöntötte, hogy online. Értem. És hát ugye a háborús helyzetben ugye az következett a szervezés szintjén, ugye, hogy az orosz csapat ki lett zárva, de mint egyénileg ugye részt vehettek az olimpián. Hogy ez egy nehéz döntés volt, vagy hogy az ilyen típusú döntéseket azokat így hogy hozza meg egy regmó szervezői stáb, ugye amikor válság értekezett, hanem mi történik ilyenkor? Ebben a kérdésben a legfőbb elvünk az volt, hogy a csapatvezetőknek a véleményét nagyon nagy súllyal figyelembe akartuk venni. Tehát ugye mi vagyunk a szervezők, de hogyha a diákokat kísérő tanárok, akik egész éven át akár foglalkoznak velük, ők vagy nekik a nagy többségük nem ért egyet azzal, amit bármilyen döntés is legyen az, amit mi szervezőként hozunk, abból értelemszerűen nagyon nagy feszültség adódik, és ezért ez egy hosszú folyamat volt, szerepeltek benne a csapatvezetők együtt, szerepelt benne az EGMO-nak a tanácsadó testülete, aki ugye minden évben máshol rendeződik ez a verseny, de hogy van egy bizottság, aki az egész versenysorozatért felelős, nyilván nekik is volt ebben szavuk, ők konzultáltak a Nemzetközi Matematikai Diákolimpiának a különböző tanácsadó testületeivel is. Tehát nagyon sok szinten lezajlottak ezek a beszélgetések, és mivel hogy a hosszú folyamatnak a végére az alakult ki, hogy a csapatvezetőknek az egyértelmű többsége amellett a megoldás mellett van, hogy egyénileg szerepelhessenek az orosz résztvevők, és egyébként mi is szervezőként ezzel együtt tudtunk érteni, ezért ez a megoldás született. Nem, egy utolsó kérdés, hogy ugye az EGMO az egy lány matematika diákolimpia, hogy mit gondolsz, hogy miért van szükség külön lány matematika diákolimpiára, és hogy vajon meddig lesz szükség erre, hiszen ugye felmerült többektől is, hogy esetleg egy idő múlva, amikor elég lány vesz részt a matematika olimpián, akkor már nem lesz rá szükség. Én azt gondolom, hogy a középiskolás korban a matematikával aktívan foglalkozó lányokat nagyon sok olyan hatás éri, ami úgymond próbálja lebeszélni őket, akár kimondva, akár nem kimondva arról, hogy matematikával foglalkozzanak. Ilyen jelzések jöhetnek tanároktól, olyan kortársoktól, akik amúgy nem foglalkoznak matematikával, csak valamiért azt mondják, hogy ez milyen kínos, hogy más meg foglalkozik. És amikor viszont egy lány elkezd komolyan matematikával foglalkozni, és mondjuk akár bekerül a Nemzetközi Matematikai Olimpiára készüli akár a csapatba, akár egy tágabb keretbe, akkor a felkészülés során folyamatosan olyan helyzetekben van, hogy ő a lány abban a csapatban, vagy mondjuk egy másik lányjal együtt. És ez egy nem könnyű helyzet, és ezeket a hatásokat igyekszik ellensúlyozni egy olyan rendezvény, ahol ugye bizonyos értelemben hozzájuk hasonlóbb, szintén matematika iránt érdeklődő kortársakkal találkozhatnak. És arról, hogy meddig lesz rá szükség, hát én azért egy 20 évet még adnék neki legalább. Rendben, hát akkor 20 évvel visszatérünk erre a kérdésre, remélhetőleg még mi is csináljuk ezt, meg te is csinálod ezt, aztán meglátjuk. Köszönjük szépen!